Sziasztok! Boldog új évet kívánok mindenkinek! Köszönöm, hogyha újra itt vagytok. És most megnézzük a lelkitársakat, hogy mi a helyzet velük így az ünnepek után, mi az, amit tudni lehet az ő kapcsolatukról, ők hogyan viszonyulnak egymáshoz, hogy gondolnak egymásra, hogy éreznek egymás iránt. Itt mindenek előtt meg el szeretném mondani, hogy nagyon köszönöm azt, hogy olyan sokan visszajeleztetek a kezdeményezésemre, hogy megváltoztatnám pozitívabbá, jobbá szeretném tenni ezértől az életemet is, és hogyha ennek kapcsán az jutott eszembe, hogyha szeretnétek bekapcsolódni ebbe, ti is, akkor a csatornának a közösség felületén megtaláljátok azokat a bejegyzéseket, amiben ezeket a lépéseket, hogy hogyan gondolom én, azt leírom, teljesen ingyen van, és a visszajelzésekből eredően jött az ötlet, hogy akkor készítek majd, mire lejár a 15 nap, addig a végére egy olyan segítséget, amit ingyen lehet igényelni, és akkor ehhez majd közé teszek egy linket is, ahol jelentkezni lehet ezért a segítőanyagért, illetve akik a későbbiekben is szeretnének ilyen segítőanyagot ugyanehhez a megváltoztatáshoz, azok a csatornatagság, akár a beugrott csatornatagságot is választják, akkor ott fogok közzétenni számukra később is ilyen anyagokat, sőt, akik csatornatagok is úgy vesznek részt ebben a kezdeményezésben, közülük minden hónapban kisorsolok egy személyt, akivel át tudjuk beszélni személyesen egy órás konzultációban, tanácsadásban azt, hogy mi az, ami őt erre indította, hogy változtasson, és hol tart, és mi lenne az irány, úgyhogy ezt szerettem volna elmondani, tehát a jövő héten lehet arra számítani, hogy majd itt igazából ebben a témában beindul az élet, addig pedig keressétek kérlek a bejegyzéseket, ha ez érdekel benneteket. Na, akkor ennyi volt az, amit szerettem volna megosztani veletek, és akkor megyünk tovább, hogy megnézzük ezt a lelkipárt, hogy ő hogyan áll az ő kapcsolatuk jelenleg, mit tudhatunk meg az ő jelenlegi kapcsolatukról, a kapcsolat jellegéről, hogy vannak ők most, mit tudhatunk meg róluk, hogy vannak ők, hogy van ez a lelkitársi kapcsolódás. Hát úgy tűnik, hogy nagyon-nagyon-nagyon kevés a kommunikáció közöttük, bár maga a kapcsolat az egy nagyon értékes kapcsolat, nem is mostani keletkezésű, egyes esetekben már gyerekkortól megvan ez a kapcsolat, és mint tudjátok, az én értelmezésemben a lelkitársak az akárki lehet barát, szülő, gyermek, tehát itt az ajándéklapja a számomra jelentheti azt is, hogy ez egy szülő-gyermek viszony, mert hogy olyan régóta megvan. Persze lehet előző inkarnációra utaló is, hogy ez egy olyan kapcsolódás, aminek az a célja, hogy egymást támogassák és segítsék. Viszont jelenleg hát probléma van ebben a kapcsolatban, méghozzá elég jelentős probléma, mert hogy nincs kommunikáció, vagy nagyon minimális a kommunikáció. De akkor megkérdezzük azt, hogy mit tudhatunk meg erről a problémáról, hogy mi itt ez az üzenetre, kérnék szépen, hogy mi tudhatunk meg erről a problémáról, ami ebben a kapcsolatban jelenleg van. Mit tudhatunk meg erről a problémáról? Hát egyes esetekben itt egy
olyan helyzetről lehet szó, hogy bizonyos külső-belső akadályok, és akkor milyen akadályok merültek fel. Lehet, hogy különböző vágyak miatt olyan akadályok jöttek, vagy kerültek elő, vagy felszínre, hogy itt a kapcsolódás, amennyiben volt közöttük már meglévő kapcsolódás, akkor az most éppen szünetel. Ha pedig nem volt, akkor a kapcsolódásnak az esélye van most éppen felfüggesztve. És például, hogyha visszatérek oda valamiért, itt most nagyon érzem a szülő-gyermek kapcsolatot, hogy az itt elég domináns, hogy lehetséges például, hogy most ünnepek kapcsán itten borultak, kiderültek dolgok, és akkor így felborult a menetrend, de az is lehet, hogy ahogy változnak, mindegyik külön-külön, akkor olyan nézeteltérések derültek ki, amelyek pillanatnyilag úgy tűnik, hogy nem orvosolhatók, nem kezelhetők, csak így, hogy így szünetel a kommunikáció. De megnézzük, hogy mit jelent itt ez a veszteség, hogy esetleg megtudhatunk-e valamit róla. Egyik fél, úgy legalábbis úgy tűnik, az egyik fél mindenképpen nagyon problémásnak látja ezt az egészet. Nagyobb, hát úgy jött volna most, hogy nagyobbnak látja a problémát, mint amilyen valós. Nem tudom, hogy igaz-e, de most ez jött, és nem értem, hogy miért, de most ez jött, hogy az egyik fél nagyobbnak látja a problémát, mint a másik. Jó. Lássuk akkor, hogy ők mit gondolnak egymásról, hogyan gondolnak egymásra ez a lelkitárs pár, és akkor itt bár férfira és nőről fogok beszélni, ezt mindenki úgy helyettesítse be, legyen kedves, ahogy a nőt érinti. Tehát a férfi lelkitárs hogyan gondol a női párjára, kettőt kérnék szépen, hogyan gondol a férfi a nőre, és a nő a férfira, és ugye kijött, hogy az egyik az nagyon szeretné a kettejük közti kapcsolatot, és itt a vágyat most lehet úgy is értelmezni, mint hogy valóban testi vágyakozással gondol rá, akinél ez a szituáció. A másik esetben pedig arra vonatkozik, hogy a például más viszony, tehát nem ilyen párkapcsolati, hanem egyéb kapcsolati viszonyról van szó, hanem arról, hogy a másik féllel kapcsolatos kívánságai, vágyai, azok induljanak már be. És a nő részéről pedig az a gondolat merül fel, hogy jó lenne, hogyha valahogyan másképp, de újraindulnának ezek a kommunikáció közöttük, tehát ezek a különböző, tehát beszélgetések, vagy internetes kommunikáció, vagy bármi. Tehát ez itt úgy tűnik, hogy az ő gondolataik nagyon egy sémára járnak, és akkor megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg itt a vágyakozásról, mi ez a vágy. Amennyiben itt van egy harmadik fél, aki ebbe a kettejük kapcsolatába bekapcsolódik, és akkor itt az özvegyasszony nem csak nőt jelenthet, hanem férfit is például, akkor az ő neki hát úgy mondom, hogy ellenmunkája mutatkozik meg,
függ, és ez teszi bizonytalanná ezt a vágyakozást, amit a férfi jelölővel jelölt személy jelent. És itt tényleg bárki lehet ez a harmadik fél, szülő, gyerek, nagynéni, nagybácsi, bárki, mivel hogy ez egy lelkitársi kapcsolat, vagy főnök is akár, aki a munkahelyen akadályozza az ő jó együttműködésüket. És akkor mit tudhatunk meg itt a gyermekről? Mi ez az újrainduljon a kommunikáció közöttük? Mert hogy azért szeretné, hogy újrainduljon a kommunikáció, mert jelenleg egy lelki eltávolodást él meg, legalábbis ez a fél. Ő egy ilyen lelki eltávolodást él meg, és ezért szeretné, hogy valamiképpen más módon, de újrainduljanak közöttük ezek a beszélgetések, vagy akár írásbeli kommunikáció is. Nos, akkor megnézzük azt, hogy hogyan éreznek egymás iránt ezek a felek, hogyan érez a férfivel jelölt személy a női lelkitársa iránt. 2 kérnék szépen arra is, hogyan érez a férfi. És a nő hogyan érez. No, itt azt mutatják a lapok, hogy nem a testi vágy a legfontosabb a férfivel jelölt személynél, hanem valamilyen más típusú vágyakozás, és akkor erre rákérdezzünk, hogy milyen. A kevés pénzre kérnék szépen még plusz információt, hogy mi az a kevés pénz, mit tudhatunk meg róla pluszban. Igen, nem a párkapcsolati kapcsolódás itt a domináns az érzéseiben, hanem sokkal inkább itt, és akkor most itt a férfi oldalnál jelent meg az, hogy a kommunikáció kevés, és jó lenne, hogyha abba az irányba mozdulnának el a dolgok, és a vágyai tulajdonképpen abba az irányba mutatnak neki is, ami az előbb a másik félnél is kijött. Viszont most a másik félnél meg azt mutatják a lapok, hogy a könnyed, kellemes együttléteket valami akadályozza. Na de mi akadályozza? Erre kérnénk szépen az ellenség lapjára plusz információt, hogy mi akadályozza itt. Egyes esetekben úgy tűnik, hogy a női fél azt gondolja, hogy az anyagiak jelentik a legnagyobb akadályt, illetve lehet, hogy a sorsnak a közbeszólása okozza azt, hogy ez az ő kapcsolatuk akadályozva van, de még az örvendezésre is kérnék, hogy arról mit tudhatunk meg. Mert úgy tűnik, hogy itt már egy ideje tényleg távolság van közöttük, vagy pedig a múlt emlékei, a múltnak a hozadéka az, ami közéjük áll, és az, ami meg akadályozza azt, hogy ez a kellemes együttlétek meglegyenek, vagy legyenek közöttük, ezek a kommunikációk, vagy hogy jól érezze magát ez a fél, és ezt mutatják a lapok, hogy ő így érez, hogy ezek a múltbeli dolgok és az anyagiak azok, ami közéjük állnak,
Na most az anyagiak lehet, hogy nem az anyagiak hiányáról van szó, tehát nem arról van szó, hogy nincs, például nincs pénz arra, hogy utazzanak, hanem lehet arról szó, hogy az egyiknek az fontosabb, mint a másiknak az anyagiak, és akkor ez problémát okoz. Most, ha így ünnep közel lévén, az jutott így eszembe, hogy lehetséges, hogy olyan, hogy ha mondjuk szülő-gyermek, vagy más párkapcsolat is, hogy nem elég értékes ajándékot kapott egyik a másiktól. Ez most nem tudom, miért jutott így eszembe, de ez egy nagyon lehetséges ok is lehet, ami pillanatnyilag ezt a távolságtartást, ezt a múltra való hivatkozást is jelentheti, hogy előfordult esetleg a múltban is ilyen, és akkor mondjuk megcsalta, és akkor ez mindjárt eszébe jut valakinek, hogy akkor is azért volt, hogy kisebb ajándékot kapott, vagy egyáltalán nem kapott, mert hogy őt akkor megcsalták, és akkor mi lesz? Vagy hát, hogy ez most újra felmerült benne. Itt nagyon is lehetséges ilyen, a jelen időszakot figyelembe véve, hogy ami kettejük közé áll. Na de akkor megnézzük, hogy hogyan alakul a kettejük kapcsolata. Mit tudhatunk meg, hogy a következő 1-2 hétben ez a lelkitársi kapcsolat hogyan alakul? Hogyan alakul ez a lelkitársi kapcsolat? Lássuk. Mit tudhatunk meg? Hogyan alakul ez a kapcsolat? Bizonytalanság, félelmek, magányosság, már-már beteges mértékű elzárkózás. Hát nem azt mutatják a lapok, hogy pozitív irányba változnának a jelenlegi szituációk, hanem hogy talán még rosszabb, mint amit most láthatunk. De akkor megkérdezem azt, hogy mit jelent itt a féltékenység, kitől félnek ez a pár, ez a lelkitárs, vagy valamelyik tag, miért jelent itt meg ez a félelem. És a bíróra is kérnék szépen. Hát a félelem az a lelki eltávolodástól való félelem, illetve a hazugságoktól való félelem, és a bizonytalanság pedig emiatt a hazugságok és az eltávolodásnak a következménye vagy eredménye, hogy azért bizonytalan itt ez az egész kapcsolódás, vagy azért lesz bizonytalanabb, mint ahogy most mutatkozik, mert hogy itt erősödik a félelem az eltávolodásra, és az, hogy esetleg az egyik-másik fél hazudik, nem mond igazat, mi van valójában mögötte, vagy a reményeit nem mondja el, vagy nem úgy mondja el, ahogyan azt mondjuk a másik várná. De akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt az özvegyasszony. Az özvegyasszony mit jelent? Otthoni vitákat jelent, és akkor még a betegségre is kérnék, hogy milyen típusúak esetleg ezek a viták, mire vonatkoznak.
Hm. A, abba a hitükbe az veszett el, vagy amiatt vannak a viták, hogy eltérő dolgokban látják a megoldást, és másképp más a hitük. Nem tudom most ezt hogy fejezzem ki. Tehát, hogy mást szeretnének, ezért más az, amit ők, amiben bíznak, és ez okozza a vitákat is, meg azt, hogy befelé fordulnak, és azt, hogy ja, és akkor itt most lehetséges, hogy külön-külön mindegyiknek otthon vannak ezek a vitáik, ilyen megfontolásból, hogy eltérő az otthoniakkal a nézőpontjuk, de az is lehetséges, hogy a kettejüknek a nézőpontja között vannak jelentős eltérések a hitrendszerük, a hitviláguk miatt, mégpedig amiatt, amit esetleg otthonról magukkal hoznak, és ez okoz bennük belső meghasonlulást, és ez okozza ezt, hogy ez a kapcsolat a következő szakaszban hát nem egy felfelé pozitív irányba indul el, vagy mozdul el. Viszont mindenképpen fontos, hogy itt azért mély dolgokról beszélünk. Tehát ez a kapcsolat nem egy felszínes dolog, ez a lelkitársi kapcsolat, ez valószínűleg arra szolgál, hogy egymást sarkalják arra, hogy önmagukkal foglalkozzanak, és önmaguknak a tudatosságát erősítsék, vagy fejlesszék, és ez így működik, hogy ehhez el kell magukban mélyedni, sőt, konfliktusba keveredik az ember így magában, amikor ráeszmél, hogy ő nem is biztos, hogy azt gondolja, amit ő neki tanítottak, de nem mer esetleg még, vagy egyáltalán nem mer szembenézni a családjával, a rokonaival, és azt mondani nekik, hogy de én ebben nem hiszek, vagy hogy én ebben kételkedek. És én itt azt érzem, hogy itt ez a következő időszak, legalábbis az egyik őjüknél biztos, hogy erről fog szólni, hogy ő benne ez a ambivalens érzések meg fognak jelenni, és ez fogja a kapcsolatuknak a problémáját adni. Köszönöm szépen, hogyha itt voltatok. Köszönöm, hogy megnézitek a videót. Ha tetszik, lájkoljátok, azt is köszönöm. Ha nem vagytok feliratkozva, akkor kérlek iratkozzatok fel, vagy írjátok meg kommentbe, hogy mit gondoltok, mit szeretnétek. Ha egyéniben szeretnétek erről beszélni, akkor azt is a leírásban találjátok az elérhetőséget, és mindannyiótoknak minden jót kívánok. Sziasztok!